Jelenleg már -10 van, -11 alatt volt valamivel az éjszakai hőmérséklet. Nagyon-nagyon hideg, de gyönyörű. Gyönyörű zúzmarás minden, most, hogy kisütött a nap, hát még csodálatosabb. A hegyünk. Sajnos sarki fényről lecsúsztunk, nem tudom, hogy volt-e közöttetek olyan, aki látta a sarki fényt, vagy van fotója, az legyen már olyan kedves és ossza meg. És akkor egy kis dolog a bambusz mellett, amit annyit bántunk, nem alaptalanul, de azért azt meg kell hagyni, hogy legalább valami, ami ilyenkor is zöld a kertben. Én azért szeretem, hogy a legmélyebb télvíz idején is ad egy kis színt. De most nem az a legszebb, hanem a táj.